Sziasztok, üdvözlök benneteket! Tavaszt itt kezdtük Török Bálinton egy jó kis metódhorgászattal, és már akkor elhatároztam, hogy ide vissza fogok még jönni, mert kíváncsi voltam, hogy mit lehet még ebből a vízből kihozni. Természetesen évközben sok fejlesztés zajlott a cégnél, új etetőanyagok, új pelletkeverékek kerülnek majd forgalomba, új metódkosaraink lesznek, és ezek közül is elhoztunk néhányat kipróbálni most erre a késő őszi novemberi horgászatra. Remélem, hogy egy jó kis napunk lesz, jó eredményes horgászatban lesz részünk, és majd horgászat közben ezeket az újdonságokat, illetve a horgászattal kapcsolatos dolgokat szeretném bemutatni. Horgásztársam, mai partnerem Bakó Peti. Ő a szupervilágbajnok, hiszen ő lett idén a metód világbajnokság egyéni győztese, és úgy is lehet mondani, hogy helybe jöttem a pofonért, hiszen ő ezt a módszert nagyon jól tudja, nagyon jól ismeri, illetve hát a víznek is egy nagyon jó ismerője a Peti. Remélem azért mellette én is fogok tudni néhány halat fogni. Másik nézetből pedig jó pap holtig tanul alapon, próbálok majd én is ellesni tőle néhány dolgot. Hogy milyen is ez a víz, mire lehet számítani, mekkora halak jöhetnek itt, milyen csalikat, etetőanyagokat érdemes használni. Ezzel kapcsolatban átadnám a szót Petinek, ő szeretne erről néhány gondolatot megosztani veletek. Sziasztok! Elsősorban a tóról mondanék pár szót. Én ehhez a tóhoz nagyon közel lakom, mindössze 10-15 kilométerre, így szoktam a legtöbbet horgászni, ezáltal viszonylag sok tapasztalatom van a vízről. A legtöbbet pellettel szoktunk itt horgászni, mert szerintem egy nagyon sokszor megfogott halakra horgászunk, ahol az etetőanyag már nem olyan aktív a halak szempontjából, inkább a pellet, amit több ideig ott marad a víz alatt. Így mindenféleképpen pellettel szeretnénk horgászni, nagyobb testű halakra, 5-6-7 kilós halakra, elsősorban tükrösök, másodszorban pikkelyes halakra, és lehetőleg egy olyan 15-20 darabot szeretnénk fogni fejenként. Mekkora halakra számíthatunk majd szerinted? Én azt gondolom, hogy a belépő az ilyen 1,5-2 kiló, abból nagyon kevés, és ilyen egészen 10-ig fel tudunk majd menni. Erősen lehűlt az idő az utóbbi hetekben, a vízhőmérséklet is sokat esett. Mennyit érdemes etetni ilyenkor? Szerinted mi az, amit alapetetésbe érdemes bejuttatni, és utána milyen gyakran érdemes újra dobni? Én szerintem etetni ilyen 7-8 dobást érdemes bordáskosárral, egy nem olyan nagy, de nem is olyan kis gombóc, mondjuk egy mandarin méretű gombócokkal, és amögé horgászni egy pár méterrel metódkosárral. Nagyon jó. Reméljük, hogy ezek így működni fognak. Lássunk hozzá magához a horgászathoz. Én a mai horgászatot úgy fogom elkezdeni, hogy bordáskosárral fogok 95 méterre etetni, aqua pellet keverékkel, és két boton van horgászni metóddal, egyiket mögé húztam 100 méterre, a másikat pedig ráhúztam 95 méterre. Annak függvényében fogom ezt a két botot váltogatni, az etetésen mekkora halak tartózkodnak. Ha nagyobbak vannak az etetésen, akkor nyilvánvalóan ráhorgászom, hogyha kis halak tartózkodnak rajta, akkor pedig mögé fogok horgászni a 100 méteres botommal. Tavasszal horgáztunk itt utoljára, azóta az év során azért történtek dolgok a Maros Mix házatáján. Újdonságként, amiket meg kell említenem, feltétlenül érdekes lehet, az új EA metódorsók megérkeztek, hál' Istennek már kint is van az üzletekben ezeknek jó néhány példánya. Ezen kívül, ami újdonság az idei évben, megjelennek, elkészülnek az EA metódkosarak, amit szeretnénk ma kipróbálni itt. Ennek van egy gumis változata, a cső, a betét cserélhető benne, és lehet sima inline kosárként is használni ezeket a kosarakat. Ide a távolság miatt, a 100 méter miatt az 50 g-os kosarat szereltem fel a szerelékemre. A helyi horgászrend nem engedi meg a gumis kosarak, a fix kosarak használatát, mindenféleképpen elhagyós szereléket kell használni, ezért a szerelékemen egy inline kosár van fönt, és 10-es körüli horogmérettel horgászom. Általában ilyen hideg vizekben én még kisebb horgokat szoktam használni, de a Peti instrukciói alapján jó halak várhatók, ezért gondoltam a 10-es méretnek a használatát. A horgászathoz szintén újdonság, annyira újdonság, hogy ez még kísérleti fázisban van, egy porszerű, finom metódkaját kevertem le.
Ezt szeretném kipróbálni, illetve ami a fontosabb, hogy már kikerült boltokba és kapható, a Method Halibut peletek mellett ezentúl az EA Aqua peletkeverékek is már a cég kínálatába elkészültek, zacskóban vannak, kint vannak az üzletekbe. Ezekből áztattunk föl egy tasakkal, és ezt szeretném próbálgatni a mai horgászat során elsősorban. Peti azt állítja, hogy itt csak pelettel lehet halat fogni, ezekkel az apró 2 mm-es peletekkel. Annyira hozzá van szoktatva a hal, de azért majd egy-két próbálkozást, egy-két kísérletet szeretnék a Method kajával is tenni. Ezek után következik az, hogy fölkerül a csali, a horog csalizószálára, 9 mm-es marcipán vanília wafter kerül a csalizószára, egy picit elhagyva a horogtól, hogy jól tudjon akadni, tisztán tudjon akadni a horog. Ezt behelyezzük a töltőbe, rárakjuk a föláztatott, fölpuhított, tapadóssá vált aqua keveréket, megnyomjuk, hogy a 100-as dobást jól bírja, és akkor hajrá, nézzük, mit tudnak a halak. Egy-két apróságra szeretném felhívni a figyelmet, hogy eredményesebbek legyünk a horgászat során. A csalizásnál mindenféleképpen ügyelni kell arra, amikor a peletet feltettük a csalizószára, az kellő távolságban legyen elengedve a horogtól, hogy a horog az szinte teljesen szabadon álljon, és ennek következtében jól tudjon akadni, amikor felszívja a fenékről a hal. A következő, ami fontos, itt most kétféle töltelékkel dolgozunk, egy Method, egy porszerű finom Method etetőanyaggal, illetve ezekkel a feláztatott peletekkel. A Method etetőanyagoknál nagyon lényeges, hogy megfelelő legyen a nedvessége, jól legyen beállítva, se túl száraz, se túl nedves ne legyen, ugyanis amikor a töltővel belenyomjuk a kosárba, akkor ennek jól kell tartania. Amikor bedobjuk, ezt ki kell bírnia. Amikor becsapódik a vízbe és lesügyed a fenékre, ezt is ki kell bírnia, és csak majd a fenéken szabad, hogy kioldódjon a kosárból az etetőanyag. A pelettel könnyebb dolgunk van, sokkal lazább a szerkezete, jól tapad, amikor belenyomjuk a kosárba, jól megáll, de tervényszerűen a fenékre érve, a vízbe érve viszonylag gyorsan bont. Még egy nagyon lényeges dolog a csalizásnál, tudni kell, hogy mekkora súlyú horoghoz, mekkora méretű, milyen felhajtó erejű peletet használjunk. Ezt minden bedobás előtt meg szoktam nézni, kis csalisedénybe vizet teszek ki magam mellé, és amikor
felcsaliztam a horgot, fönt van a csalizószálon a wafter, akkor beleteszem ebbe a vízbe, és akkor tökéletes a dolog, hogyha a csali egy kicsikét fölemelkedik a fenékről, de a horgot még éppen nem emeli a fenéktől. Így kell a legkisebb erő ahhoz, hogy ez a fenékről fellibbenjen, bekerüljön a hal szájába, és így tökéletes, jó legyen az akadás. Miután ezt leellenőriztük, a csalit betesszük a törtőbe, teszünk rá ezekből a feláztatott peletekből, kosarat közepes erővel belenyomjuk, kipattintjuk, és kész, meg van töltve a kosarunk, jöhet a bedobás. Nagy halas horgászatoknál sokkal jobban szeretem az inline kosaras módszert, mivel itt az erőhatás közvetlenül a botot éri, mivel a kosár az a végtelenségig tud csúszni, és kis halas horgászatoknál pedig a gumis módszert szeretem jobban, mivel itt van egy gumi, ami alapvetően meglazítja az egész szereléket, és az erőhatás a gumit éri először, és utána csak a botot. Viszont nagy halas horgászatoknál ez a gumi, ez koppon ki van nyúlva, és 50-40-50 centire lifeg a hal szájánál a kosár. Így a horgot könnyen kirázhatja a halaknak a szájából. Míg az inline módszernál ugye egyből a bot fárasztja a halat, és ilyen probléma biztosan nem fog fölmerülni.
már korábban említettem, a mai napon inline kosárra horgászom, egyrészt a halak nagysága miatt, másrészt pedig a tó szabályzata csak az inline kosarat engedi, végtelenül csúszson a kosár a főzsinóron. A főzsinórról pedig annyit mondanék, ez egy 21-es főzsinór, sokan kérdezik, hogy 20 vagy afölötti zsinórral lehet-e nagyot dobni. Erre a válaszom egyértelműen igen, nyilván egy megfelelő technika mellett, de nagyon fontos a dobóelőke. A dobóelőke az én esetemben egy 35-ös Tubertini Gorilla UC4 Black nevezetű zsinór, telibe 35-ös, nem vastagodó, nem vékonyodó, telibe egy 35-ös zsinór, orsótól egészen a keverő gyűrűig tart a hossza, és a csomóról pedig annyit mondanék, hogy ez egy nem hétköznapi csomó, Dél-Afrikában eléggé ismert, főzsinór van ráhurkolva a dobóelőkére, és utána van 4-szer rátekerve a dobóelőke, és így van a kettő összehúzva, és képez egy ilyen nagyon pici csomót, a tövébe levágva a maradékokat, így könnyen kicsúszik a gyűrűkből. Egy szép, napfényes, de hideg novemberi napon vagyunk túl. Itt vagyunk a Törökbálinti tavon. Jót horgáztunk, pontyokat fogtunk szinte kizárólag, egyetlen egy kárász kivételével az összes halunk ponty volt. Ezen a horgászaton, a kosárba többnyire az EA Aqua pellet keverékeket használtuk. Ebből háromféle van. Ez egyik az Orand, a következő a Start névre hallgat. A harmadik, amelyiket ma én használtam, ez pedig a Cold, nevéből adódóan ezt inkább hideg vízre tudnánk ajánlani. A hidegvizes változat volt mára lenedvesítve, megpuhítva, de emellett egy por metódkajával is próbálkoztam. Egy-két dobás erejéig, egy-két kapás erejéig ez is jó volt a mai nap. Peletek közül a 9 mm-es peleteket használtuk. Én a magam részéről a marcipán vanília pelettel fogtam a legtöbb halat. Voltak közöttük tükörpontyok, voltak pikkelyes pontyok, a legnagyobb ilyen 6-7 kg körüli lehetett. Szépen rakosgattuk őket vissza, jót szórakoztunk, jót játszottunk. Neked milyen tapasztalat volt a mai nappal kapcsolatban? Én inkább az etetésen horgáztam, én csináltam etetést. Én arra horgáztam, az nekem 95 méter volt, én egyfajta peletet kevertem, én a Start peletkeveréket kevertem, és én legtöbbet szériavaltál csalikkal horgáztam, azon belül is ezzel a fehér csokis csalival horgáztam, 8 mm-es változatával. Eleinte inkább kisebb pontyokat fogtam, ilyen 2-3 kilós pikkelyes pontyokat, utána megváltozott a horgászat, és elkezdtek jönni ezek a 7-8 kilós tükörpontyok is. Hogy mitől, azt nem tudom, de szerintem ez inkább a napszaknak van hozzá köze, hogy eljött ez a délutáni időszak, lejjebb ment a nap, utána megnőttek a halak, nagyobbak lettek a halak. Érdekes volt, hogy az etetésen valóban először a apróbb halak jelentek meg hamarabb, aztán ahogy folyamatosan ment befele kosaranként ez a felnedvesített pelet, egyre szebb halak jöttek elő, így végül már ilyen 4-5-6 kg körüli halaink is voltak, igazán jót horgáztunk. Remélem lesz az idén hasonló élményünk, de ez egy nagyon klassz nap volt. Köszönjük szépen a figyelmet, hogy megnéztétek, hogy horgászunk, mit horgászunk. Reméljük, hogy azokból a praktikákból, azokból a kis történetekből, amiket elmondtunk közben, bár nem túl sokat, azért mindenki egy kis csipetet le tudott venni, és a saját horgászatain ezeket kamatoztatni tudja. Sziasztok!